A következőkben amellett, hogy tengerre szállunk és a halakat nyomozzuk, kíváncsi sirályok és delfinek kíséretében kiemeljük a hálót, majd a friss fogást egyből a halfeldolgozóba szállítjuk. A távolban már feltűnik néhány halászhajó fénye, a fényekből ítélve vannak, akik már megtalálták a ma esti pozíciójukat. A reflektorok azért kellenek, mert ezek segítségével tartják a hajó körül a halakat. A hálót napfelkeltekor emelik ki, a halakat egyből a jéggel teli ládákba pakolják. A hal vagy egyből a gyártásba kerül, vagy a hűtőházba viszi a targonca. Mi most a Mirna halfeldolgozó területén vagyunk. A Mirna története 140 évre nyúlik vissza, mint látod, a körülöttünk lévő épületeken is ez érezhető. Persze bent azért majd modern gépeket fogunk látni. Ez egy jó hely. Igen, jó helyen vagyunk, közel a tengerhez. Azaz a halat is kis túlzással a tengerből szinte azonnal a konzerv dobozba tudjuk juttatni. A halak első körben átesnek egy mosáson, majd a gép fejjel előre rendezi a szardiniákat, a következő lépésben ugyanis eltávolításra kerül a fejrész. A szardiniákat a munkások kézzel pakolják a dobozba, ez a fázis nem gépiesíthető, egy dobozba 6-7 darab hal kerül. A még tető nélküli dobozokat ezután a futószalag összerendezi, az első hőkezelési fázis következik. A megfelelő íz elérése miatt fontos ez a hőkezelés, illetve mikrobiológiai szempontból is az. A konzervhal készítésének egyik első lépése tehát a hőkezelés. Az első hőkezelés nagyjából 40 percen át tart 80 fokon. Hőkezelés célja tehát, hogy evésre alkalmassá váljon a hal. A főzés során egyébként a hal szálkái és a gerince is ehető puhaságúvá válnak. A dobozok ezután haladnak tovább a soron, következik a sózás, egy automata minden dobozba egyenlő mennyiségű sót tölt, majd következik az olaj. A dobozok ezután lezárásra kerülnek, majd jön az utolsó fontos fázis, a második hőkezelés ebben a gyorsfőzőnek nevezett berendezésben. A második hőkezelésnek, azaz a sterilizálásnak köszönhető egyébként, hogy a konzerv 5 évig is fogyasztható. Kész is vagyunk, végül irány a tradicionális üzem, meglehetősen tradicionális üzemi étkezdélye. Na és mi az ebéd? Szóval a ma reggel fogott Szardiniából készítettünk neked ebédet. Kóstold csak meg, remélem ízleni fog.